Tőlem általában Apple ajándékkártyát kérnek, ennek mi az értelme? Nyilván nem küldök. Kedves Moncsi, ha megengeded válaszol, az Apple kártyák az 50 és $100 között vásárolhatóak, és nem az Apple kártyát kéri, hanem amikor azt mondja, hogy fotózd le a kártyát, a kártya hátoldalán van egy QR kód. A QR kódot beolvasva fel tudja tölteni az Apple számláját, vagy magát a kódot felteszi egy online platformra, és azt mondja, hogy ennyit kérek ezért a kártyáért. Nem nyomon követhető, nincs mögötte banki adat, nem tudnak lebukni, és rögtön pénzé tehető. Hogy szerzik meg ezeket a kártyákat? A csalók eljátsszák, hogy nem férnek hozzá a pénzükhöz, mert katonák, mert orvosok háborús övezetben, mert olajfúrók úton dolgozó emberek, ahol nincsen készpénz, mert külföldön rekedt üzletemberek, akiknek valami problémájuk lett, mert a mesét azt tovább kell vinni, és arra kérik az áldozatot, hogy átmeneti segítségként légy szíves, küldj el nekem egy 50, 100 vagy 500 euró frank értékű Apple kártyát. Ezek a kártyák, mivel te pénzt adtál értük, ezek egy pillanat alatt készpénzé tehetők. És mivel ajándékkártya, benned nem az a hit van, hogy te most valakinek adtál valamit, hanem te azt hiszed, hogy te ajándékoztál valakinek egy kisebb összeget. Úgyhogy az Apple ajándékkártyás csalásokra gyakorlatilag konkrétan Afrikában kávézó épült, ahol vannak gépek, és a gépek előtt beszélgetnek emberek, és ezek az emberek azt mondják, hogy ezeket a kártyákat kérik, és ezek a kártyák különböző embereken keresztül valamilyen vagy Apple termékre, vagy készpénzre beválthatóak. Ez egy iparág. Ha valaki ajándékkártyát kér, bármilyen indokkal, és az nem a te gyereked, és nem a te közvetlen környezeted, azt az embert le kell tiltani, mert mindig visszajönnek. Remélem válaszoltam a kérdésre, szép napot!